Gaston érzelmei. Dühös vagyok. Ő Gaston, a kis unikornis, aki éppen olyan, mint a többiek. Egy dolgot kivéve. Gaston néha boldog, néha nem boldog, néha szomorú, néha fél, néha dühös. Ezek az érzések az érzelmek. És Gaston mindenféle érzelmet érez, ahogy te is. Gastonban van valami különleges. A sörénye varázserővel bír. Ez a sörény a szivárvány színeiben ragyog, ha Gaston nagyon boldog, ám mindig olyan színűvé válik, ahogy a kis unikornis épp érzi magát. Sárga, ha boldog, rózsaszín, ha féltékeny, piros, ha dühös, narancssárga, ha bűnbánó, lila, ha szégyellős, zöld, ha ilyet, világos kék, ha durcás, sötétkék, ha szomorú. Ma, hogy érzi magát Gaston? Nagyon rosszul. Gaston igazán rosszul érzi magát. A szívében sötétség uralkodik. Mindjárt el is mondja, hogy miért. És te? Hogy érzed magad? Nagyon jól, elmegy, nem jól, rosszul, vagy nagyon rosszul. De miért érzi magát Gaston ennyire rosszul? Általában nincs semmi gond. Egy felhő sem árnyékolja be a napot. Az óvodában és otthon is minden jól megy neki. De vannak napok, amikor semmi sem történik úgy, ahogy szeretné, és ez felbosszantja Gastont. Például, amikor elhatározza, hogy kimegy játszani a kertbe, és hirtelen elkezd esni az eső. Gaston dübegurul. Amikor gyalog kell óvodába mennie, de neki nincs kedve sétálni. Gaston mérges lesz. És ha apa nem hajlandó felvenni, Gaston dübegurul. Amikor anya szól, hogy eljött a fürdés ideje, de neki nincs kedve mosakodni, Gaston feldühödik. És amikor ki kell szállnia a kádból, pedig ő még pancsolna, akkor Gastont elönti a méreg. És amikor egyedül akar megcsinálni valamit, mintha már nagy unikornis lenne, de nem engedik neki, Gaston mérges lesz. Néha még a lábával is toppant egyet, és leveti magát a földre. De ez csak akkor fordul elő, ha már tényleg nagyon dühös. És most nagyon dühös. Mintha egy sötét felhő lenne a fejében. Egy villámokat szóró sötét felhő. Mi lenne, ha nem várnánk meg, amíg eloszlik a felleg, hanem egy jó kis légzőgyakorlattal elkapnánk a grabancát. Ha rád telepszik a dühfelhő, ezzel a módszerrel te is könnyen elűzheted. Légzőgyakorlat, amivel el lehet kergetni a dühfelhőt. 1. Gaston becsukja a szemét. Elképzeli a hatalmas felhőt a fejében. Az orrán keresztül lélegzik, hagyja, hogy a beszívott levegő felfújja a hasát. Karjait kinyújtja a teste mellett, kezeit ökölbe szorítja. 2. Gaston visszatartja a lélegzetét. Gyors mozdulatokkal elkezdi fellemozgatni a vállait, mintha felpumpálná a felhőbe az összes dühét. 3. Gaston ellazítja mindkét vállát, karját, kezét, és kifújja a levegőt, amivel együtt a hatalmas dühfelhő is távozik belőle. Gaston mindezt 3-szor megismétli. Erre azért van szükség, hogy a legutolsó kis villámocskát is elűzze. Aztán nyugodtan lélegzik tovább. Most, hogy elkergette a felhőt a fejéből, végre beengedheti a ragyogó napot. Gaston már sokkal jobban érzi magát, ráadásul nyugodtabb. Visszatért a jókedve, és a sörénye is újra a szivárvány minden színében pompázik. És ha a dolgok megint nem úgy történnek, ahogy ő elképzelte, már nem érdekli. Akkor is nyugodt marad. Ha te is lecserélnéd a felhőt a nappal, ugyanilyen jó kedved lesz.
és újból mosolyogsz majd.